Martin? Hol van a fekete lapok? Várjasztál, fölverés, hajtál, gyerünk, hopp, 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 hopp. Igen, kotyogok. Jó, kis fejben. Fejben futás. Mi ez holnap? Miért? Tök jó időben vagytok. Gyerünk drágáim, még egy kicsit türelmet. Mindjárt jön a bíró bácsi. Mindjárt kapunk. 20 másodperc van hátra. Megkérnék mindenkit, hogy lépjen a vonal mögé. Mögé! Akinek fenn van a vonalon a lábad. Mit a rajtnál ül el? Így van. 10, 9, 8, 7, 6, 5, Hajra, Marti! 4, 3, 2, 1. Végén igen, de most befutott most, hogy a ligájára Gyorsan. oda, zsuzsáik vannak. Jó? Na, lehet kicsit még melegítsetek. 2 percet adunk a rajtra. Utolsó helyről rajtot. Helyett a legjobban. Ki fog nyerni? Mindenki nyerni fog? Nem? Biztos? Dobogos szeretnél lenni. Én meg jatalkom, én meg közül kamerázom. Mikor 1:40-kor indultak, ez 4 perc, 5:40-re jön ide. Már tudja, hogy 40 perc, hogy is hamarosan jönnek, és pont szemben zsújták rá. Itt akart tőlem. Bocsánat. Köszönöm, nyugtasz. Donika, most fordultak. Most Ködöm mindenüket. nem, már most indulnak 10 másodperc. De próbálnánk rajtidőt kiegyezni. Bocsánat. Boró! Boró, felsőt nem akartad ledobni? Hajrá! Meg vagy, Judit? Na, hölgyeim és uraim, mindenki lépjen egy picit a vonal mögé. Noncsi, te ne rendezkedj a verseny, nem teszed köpőt. Vonal mögé, mindenki. Ott tudom látni a lábad. Figyeljetek! Hajrá, Nünü! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Sajt. 2 perc, 20 másodperc. Mindenki őt
Gyerünk Milán! Menjél Dávid! Az összes többi 32-nek szólnak. Velünk Gyerünk Martin, gyerünk Martin! okosabb, Bence, most a nagy bringa. Gyerünk Milán! Menjél velük, ügyes vagy! Biciklit nyom meg Martin! Gyerünk Krisztián! Gyerünk, Bence, gyerünk, gyerünk, tolod a biciklit! Gyerünk Bálint! Gyerünk, gyorsan! Ügyes vagy! Tolod még, tolod! Édes szíveim! Megszállította, hogy rajtsámot fordítsam el. Gyerünk, gyerünk! Bocsik, figyelj! Őt miért nem szállítja meg? Ez az, gyerünk, ott a bírónál szállj majd föl, nagyon jó, ez az, gyerünk, így ott szállj fel a bírónál, ott a bírónál szálljatok fel. És azt a híreket hallottam, hogy jönnek a lányok, és jönnek a fiúk, és jönnek a lányok, és jönnek a fiúk, és hajrá! Az információk ezek szerint nem csalnak. Gyerünk Csenge! Gyerünk Csenge! Nagyon jó! Hova utána? Gyerünk vagy! El a bíróig, ott szálljatok fel. Gyerünk vissza! Gyerünk Ville! Gyerünk Ville! Hova Nem látják, hogy szállítani, úgy rögtön, hogy a motorhoz. És hajrá lányok, és hajrá a trénő! És aki nem úgy érzi, hogy ez a világ legszebb versenyű, az nem látott még semmit. Gyerünk, ez az! Nagyon jó! És lehet megöregedni ebben a versenyben, lehet nem szeretni a sportot, de aki ezt látja,
annak alig hiszem, hogy nem szorul el a torka. Hát nézzetek oda, hát nagyobb a vicce, mint a csemeteős, és hajtja, és tolja. Jaj, de jó van! András! Hűvös Anna! Már fölőri a kormány, már a bicikli kormányát is teker és hajt. És gyerünk, lányok, itt vagytok, ne állj meg a másik mögött, ha dolgod van, menjél, már pedig dolgod van, neked bicóznod kell. Hajrá! Nagyon ügyi vagy, kemény vagy. A vonalnál, félszálltok, és hadd szóljon. Királyok vagytok, csajok. Tegye Tibi, kereslek, Tegye Tibi, légy szíves, gyere ide hozzánk, Tegye Tibor, gyere ide hozzánk, légy szíves, köszönöm, itt várunk az öltöző előtt. Ez az, nagyon jó! Gyerünk, ott a bírónál szállj majd föl! Tegye Tibor! Vagy aki látja őt, legyen szíves szólni neki, hogy jöjjön ide hozzánk, itt várunk őt az öltöző előtt. Zoli! Nem láttam a zárókerékpárat. Lehetünk Gergabi lapos kurzásban. Csári tanár úr, aki egy kicsit hűtlen lett hozzánk, de azért visszajár. Örömmel látjuk őt. Tegye Tibi, legalább a kezet tett fel, hogy lássam. Jönnek a fiúk. Neked mi áll a harmadik? Pálya! Szólosít, és halljuk, hogy jönnek a fiúk, pálya. És jönnek a fiúk. És egy 80-as rajtszámú versenyző már is a depóban, előtte csak ketten vannak. Ebből megint nagy futás lesz. Jön benne! Réka! Jön benne! Gyerünk, Mihály, gyorsabban! Nyomás utánuk, gyerünk már! Menjél utánuk! Gyere benne! Ez az, benne, gyerünk! 5. van, gyerünk! Gyere, Rubenki! Menj el, Gabi! Nagyon jó ézer! Menj Ruben után! Prima, menj utána végig! Gyerünk, fiúk! Gyerünk, Ézerki! Gyere, Jössi!
Jön a bajnok, hogy mekkorát küzdöttek innen bemegyekő. Nagyon nagy futás lesz. És megvan, és megvan, és megvan. És célfotós. Célfotós a bajnokság, célfotós a verseny. Emberek. Gyerünk Martin, told neki most már! A legapróbbak is mekkora szívük van, és mekkorát tudnak küzdeni. Menet közben ráér, hajra, nagyon jó vagy, ügyes vagy! Gyere, hajrá! Nagy szám elől! Hajrá, hajrá! Gyere már, gyere, gyere, gyere tovább! Futás, zsombor! Jobbra, jobbra! Martin, sprintelj most már, mindent bele! Gyere Ruben! Gyere Éze! Gyertek, gyertek! Ez az! Hajrá, hajrá! Judit, mutasd neki! Gyerünk, Peti, gyerünk! Nagy szám elől, hajrá, hajrá! Tedd már le, Noémi! Tedd már le! Tedd már le! Tedd már le! Menjél, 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 menjél! Hajrá, hajrá! Gyerünk, Krisztián! Gyerünk! Nagy szám elől! Hajrá, hajrá! Gyerünk, Zsófi, gyerünk! Gyerünk, Zsófi! Gyerünk, Boti! Gyerünk Martin, toljad, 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 toljad Martin, gyerünk, gyerünk, gyerünk! Húzz bele, húzz bele! Az a Bábi, jó volt! 44. Ismertetés, érdekes, nem pedig ide élmezőnyük a legnagyobb, a legnépesebb, és nagyon-nagyon küzdenek, nagyon keményen küzdenek. Minden dicsérhetetlen. Gyere ide Martin, gyere! Rájuk. Nem tudom, hogy ki hány éves volt, tudod?